Sziasztok! Ma egy igazi időutazásra hívlak titeket vissza a vasfüggöny mögé, hogy felássunk egy szinte teljesen elfeledett magyar technológiai csodát. Készen álltok? Vágjunk is bele! Na ő itt az EMG 777. Első blikre talán csak egy menő retrogépnek tűnik, de higgyétek el, sokkal több van a burkolat alatt. Ez a masina nem csak fém, műanyag és áramkör, ez a történet a leleményességről, a kényszer szülte zsenialitásról, és arról, hogy az emberi kéz milyen csodákra képes. De akkor mi is volt ez valójában? Egy számítógép, mint a Commodore 64, amivel játszani lehetett, egy profi tudományos számológép, vagy valami egészen más kategória? Na ez itt a kulcskérdés. A válasz pedig elvezet minket a gép valódi lelkéhez, ahhoz, hogy mire is használták a 80-as években. Rendben, akkor kezdjük is az alapoknál. Először is fejtsük fel ezt a rejtét. Mi volt ez a gép, és mi a csodáért építették meg? Szóval a hivatalos neve az, hogy programozható grafikus kalkulátor. Ez elég szárazan hangzik, nem? De a lényeg tényleg a nevében van. A feladata az volt, hogy mérési eredményekből tudjon számolni, vagyis, ahogy a neve is mondja, kalkulálni. Majd az így kapott adatokat grafikusan is ki tudja rajzolni a képernyőre. Szóval felejtsétek el a játékokat, ez egy kőkemény munkaeszköz volt. Mérnököknek, tudósoknak. És hogy ezt hova tegyük a 80-as évek palettáján, hát ez a táblázat tök jól megmutatja. Sokkal, de sokkal többet tudott, mint egy otthoni C64-es, viszont nem kellett hozzá egy külön légkondicionált terem, meg egy teljes szakértői csapat, mint a korabeli szekrényméretű nagyszámítógépekhez. Ez volt a tökéletes középút, egy profi gép az irodába vagy a laborba. Na és akkor jöjjön a kontextus, ami nélkül az egész sztori érthetetlen lenne. Képzeljétek el a hidegháborús Magyarországot, ahol csúcstechnológiát építeni, hát az nem volt egy egyszerű menet. Nézzétek ezt az idővonalat! A fejlesztés 77-ben indult, egy korábbi sikeres gép az EMG 666 utódjaként, de 6 év az a technológia világában egy örökké valóság. Mire 1983-ban végre piacra került, addigra a világ gyökeresen megváltozott, mert közben 81-ben berobbant az IBM PC, és egy teljesen új korszakot indított el. Na és itt jön a sztori legizgalmasabb része. Az inspirációt egy amerikai csúcsgép, a Tektronix 4051 adta. De volt egy óriási bökkenő, a magyar mérnökök nem másolhatták le. A kulcsfontosságú alkatrészek, mint a speciális kijelző, a hírhedt COCOM listán voltak, ami lényegében tiltotta a nyugati technológia exportját a keleti blokkba. Ezért mit csináltak? Az egészet teljesen az alapoktól újra tervezték. Olyan alkatrészekből, amik itthon elérhetőek voltak. Ez nem másolás volt, barátaim, hanem kényszer szülte innováció a javából. Rendben, de mi volt a motorháztető alatt? Kukkantsunk bele, mitől volt ez a gép annyira bivaj erős a maga korában? Na ez az, ami akkoriban egészen elképesztő volt. Nem egy, hanem összesen 4 processzor dolgozott benne egyszerre. Volt egy izmos 16 bites főprocesszor a számításokhoz, és mellette még 3 kisebb, 8 bites segédprocesszor intézte a kijelzőt, a floppy meghajtót, meg a többi perifériát. És a legjobb az egészben? A felhasználó ebből semmit sem vett észre. A rendszer okosan, a háttérben osztotta szét a feladatokat. És ha egymás mellé tesszük a feltörekvő IBM PC-vel, látjuk, hogy ez két teljesen más világ, két különböző filozófia. Az EMG 777 egy gyönyörű, kompakt, minden egyben dizájn volt, beépített kijelzővel, meghajtóval. Ezzel szemben az IBM PC moduláris volt, külön a gép, a monitor, a billentyűzet, cserélhetted, bővíthetted. Végül ez utóbbi megközelítés hódította meg a világot. De tudjátok, a bitek és bájtok csak a történet egyik fele. Most jöjjenek az emberek, akik ezeket a gépeket a két kezükkel rakták össze. A történetük legalább annyira lenyűgöző, mint maga a technológia. Ez az idézet mindent elmond. Figyeljetek, összeválogatni egy olyan kártyacsomagot, ami hajlandó volt együttműködni. Halljátok ezt? Nem úgy hangzik, mintha élőlényekről beszélnénk? Minden egyes gépnek saját személyisége volt, és a technikusoknak szó szerint össze kellett barátkoztatniuk az alkatrészeket.
És itt a sztori egészen személyessé válik, ugyanis az utolsó 60 darabos szériát egyetlen ember rakta össze, Szigetvári Zoltán. És igen, ez a mai bemutató, amit most láttok, az ő és a kollégái munkája előtt tiszteleg, mert Szigetvári Zoltán készítette nektek ezt az anyagot. Képzeljétek csak el a folyamatot, ahogy Szigetvári Zoltán elmesélte. Először jött a kártyaválogatás, a párkeresés. Aztán a szerelő összecsavarozta az egészet. Utána jött a hosszú séta, a nehéz gépet át kellett cipelni a csarnok túlsó végébe a minőségellenőrzésre. Ott jött az igazság pillanata. Bekapcsolták és szurkoltak. Ha valami nem stimmelt, jött a kézi javítás, egy speciális, forrasztás nélküli húzalozási módszerrel. Ez nem tömeggyártás volt, hanem igazi manufaktúra, kézműves munka. Végezetül pedig gondolkodjunk el egy kicsit. Mit is hagyott ránk az EMG 777, mi a szellemisége, és mit képvisel ma a 21. században? Nagyjából 250. Összesen körülbelül ennyi darab készült belőle. Ez elképesztően ritkábbá teszi. És ne felejtsük el, hogy a maga idejében nemzetközi díjakat nyert, például aranyérmes lett a Brünói vásáron. Tehát ez egy elismert minőségi termék volt. Nézzünk rá még egyszer. Egy zseniális, de nagyon szűk piacra szánt technológia volt, amit végül elsodort a történelem és az IBM PC által képviselt új moduláris világ. Ez a gép a számítástechnika evolúciójának egy másik, egy lehetséges útját képviselte. Egy út, ami végül zsákutcanak bizonyult. És ez el is vezet minket az utolsó, talán legfontosabb kérdéshez. Egy olyan világban, ahol minden telefon, minden laptop szinte ugyanúgy néz ki, ugyanazt tudja, mit is veszítünk azzal, amikor az ilyen egyedi, szinte kézműves gondossággal készült gépek és a mögöttük rejlő tudás végleg eltűnnek. Ezen talán mindannyiunknak érdemes elgondolkodnia. Köszönöm, hogy velem tartottatok.